Mi-a zis mami să mă duc până la baie repejor, pentru că mi-a luat Dalin, cel mai bun și cel mai fin. Și mi-a zis deschide ochii, nu te ustură deloc. Cu Dalin i-am deschis, nu mă ustură, v-am zis. Dalin, șamponul preferat al copilului. Szia, Dunia. Ári, oda kell mennünk a hotelba. Kontiki. Jó. Gyere értem hajnalban. Rendben? Persze. Jó ét. Neked is. Fölébredtél. Elnézést! Igen, uram? Visszajött? Még mindig nem? Búcsú Marokkótól.
Hova mész? A fiamhoz. Rosszat álmodtam az éjjel. Nyilván, mert kiderült, hogy lázas. Nincs túl korán? Majd később felhívod. Nyugtalan vagyok. Ári már itt van, majd utánad megyek. Dunia! Tudtál aludni? Keveset. Tudod, hol ez a hotel? Igen. Tessék, sose lehet tudni. Intézd el a recepcióssal. Mit óhajt? Jó napot. Jó napot, uram. Gabriel itt van? Gabriel? Nem jött még vissza. Miért keresi? Hát... Mert tartozom neki egy kis pénzzel. És ma sajnos el kell mennem Tanzséból. Beszélt nekem egy barátjáról, aki európai. Igen, ismerem. Azt hiszem, tegnap őt várta, és nem sokkal utána elment. Ő a RIF mozi vezetője. Tényleg a barátja? Úgy értem, hogy bízhatok benne? A barátja. De manapság kiben bízhat az ember? Hát... Jut eszembe, egy ideje gyakran szokott találkozni egy révésszel is. Lefogadom, hogy átment vele a Szoroson. Átment vele? Ez biztos? Biztos benne? Ha itt hagyta a holmiait, nyilván átment. Hol vannak a holmiai? A szobájában. Monsieur Dimitri! Tessék! Baj van. Mi történt? A munkások nem akarnak lemenni. És miért nem? Mert félnek. Mitől félnek? Azt hiszik, hogy Gabrielt a szellemek vitték el. A szellemek. Igen, a szellemek. De hol van Gabriel? Nem láttad? Nem láttam, eltűnt. Hiába kerestük, nincs. A telefont se veszi fel? Nem veszi. Ne haragudj, de ez a szellemhistória elég nevetséges dolog. Lehet, de nálunk hisznek benne az emberek. Én nem megyek le, az biztos. Én se. Nem kényszeríthetem. Biztos. Kizárt dolog. Nem. Mi lesz? Nem mennek le, egyszerűen félnek az átoktól. Miféle átoktól? Ne is kívánja tőlünk. Mi nem megyünk oda. Mi nem kutakodunk a holtak közt, az bűn. Dimitri, beszélhetnék magával? Tessék, Nem bízhatunk egy ilyen feladatot a munkásokra. ez nem az én dolgom. Tudom, de Murad nem hallgat rám. És Dunia miért nincs még itt? Elment a fiához. Halló, tessék. Én vagyok az, Gabriel nem jött vissza. Most már mindjárt ott vagyok. És addig mit csináljak a munkásokkal? Nem akarnak lemenni a katakombákba. Most mondtam, mindjárt ott vagyok. Persze, mindjárt itt van. Mi ez a szatyó? A cuccai. A cuccai? Igen. Miért hoztad el? Nyugi, ne idegeskedj. Ári! A munkások keresik Gabrielt. Hadd keressék. Egy héttel korábban.
Monsieur Dimitri! Tessék! Találtunk valamit! Mi történt? Nagyon furcsa, jöjjön! Mit mondod? Találtuk valamit. Ha-ha! Mit találtak? Egy alagutat Spanyolországban. Hé! Ne menjen be csak úgy! Viszlát, Marokkó! Viszlát! Mi legyen? Állítsunk le mindent, hagyjuk abba? Nem állítunk le semmit. Visszatemetjük, mintha mi se történt volna. Nem ezt mondtam. Mi a szép fejedben? Mire gondolsz? Mondd már el! Felhívjuk a múzeum igazgatóját. Ő tudja, mit tegyünk. Mészá! Gyere csak! Jó, erős legyen ám! Gabriel! Akkor holnap? Persze, holnap! Oké. Érted, erről magyarázok már mióta. Fogod? Szerencséd van. Kifejezetten nyugodt most a tenger. Az jó. Mi ez? Hatalmat adok neked. Te megőrültél? A pénz a hatalom. Én pénzt akarok. Ez nagyon régi, sokat ér. Azt akarod, hogy a te koponyáddal játszunk? Következő fuvar 3 hét múlva. Nem akarod megkóstolni? Kínai kaja nagyon jó. Ezt meg vidd vissza oda, ahol volt. Jobban jársz, hidd el. Ez Gabriel üzenetrögzítője, hagyjon üzenetet. Miért nem veszed föl a telefont? Erre gondoltam. Keresztény katakombák. Erre jöjjön. Csodálatos. A maguk telepe egy történelmi tengely mentén helyezkedik el. Volubilis, Lixus, Tingis. Nem csoda tehát, hogy ilyen leletekre bukkantak. Mondja, Madame Abdellah. Megbízhatóak a munkásai? Nem árthatnak. Idegenek papír nélkül.
Monsieur Selmy, mennyit érhet mindez? Korai megmondani. Csak nagyjából. Várjuk a szakvéleményt. Izabel gyorsan utána jár mindennek. És felkutatja a legjobb ajánlatot is. Én nagyon megbízom benne. És kivitetem a fiát is Marokkóból. El tudná intézni? Műkincseket is ki tudok vinni. Egy gyereket miért ne tudnék? Bevallom, mélyen meghatott a története. Botrány, amit magával tettek. Egy gyereknek az anyja mellett van a helye. Minél előbb, jó? Legyen nyugodt. Magas helyről is támogatnak. Köszönöm. Hagyd a kaput! Gyere ide, Said! Nem láttatok senkit, érted? Igen, asszony. A te érdeked. Ali! Vásárolni megyünk. Tiszta sár lesz a kocsi. Majd kitakarítom. Nyisd már ki az ajtót. Ali! Ali, hova tűntél? Te mit csinálsz? Emlékszel erre? Ilyen gyerek vagy még. Gyere, segíts nekem, jó? Nem tudom, hogy mit vegyek. Nézd ezt az autót. Javad örülne neki? Ennek jobban. Ez távirányítós. Szuper. Hány évesnek? Neki való. Rendben. Ki az? Dunia. Mit keresel itt? A fiamhoz jöttem. Ez nem a te napod. Tudom, nyugi, csak 5 percre jöttem. Nincs itt senki. Faisal is elment. Hozd ki a kicsi, csak pár percre! Várj meg a kocsiban, jó? Láttalak! Engedd ki a kisfiamat, hallod? Ne bújj a törvény mögé! Itt az én nagyfiam. Nézd csak, mit hoztam neked. Távirányítós autó. Tetszik? Igen. Mi van veled, ha? Vigyél magaddal, Léci. Nem sokára. Én most szeretnék elmenni. Nézd rám, nem sokára elviszlek, ígérem. Nem mehetnék most? Várj. Elmondok neked egy titkot, de ne áruld el senkinek, jó? Ígéred? A mama sok pénzt fog kapni, és vesz egy nagy házat a legszebb helyen, és együtt fogunk lakni. Most szeretnék elmenni. Figyelj, nézd rám. Ne sírj, kisfiam. El akarok menni. Nem sokára, kicsim. Vigyél magaddal most. Aztán soha többé nem válunk el, ígérem. Ne sírj, kicsim. Nem sokára együtt leszünk. Mindig. Vissza! Gyertek! Azt mondja, attól kezdve, hogy saját terület lesz, más törvény vonatkozik rá. Jössz? Vigyázz rám! Murad Selmy szerint nem lesz semmi gond. A munkásaink nem értenek hozzá. Mihez? A régészethez. Csak le kell kaparni a falat. Most mi van? Megfutamodnál. Mi van? Erről még sose beszéltünk. Miről? Hogy elraboljuk Javadot. Szó sincs rablásról. Ez nem gyerekrablás. Egy anya visszaveszi a fiát. A törvény előtt gyerekrablás lesz.
Nem jöhetünk vissza Marokkóba. Javad nem láthatja az apját. Kihagyjak egy ilyen lehetőséget? De én itt akarok élni. Nekem jó veled Marokkóban. Soha nem kapom vissza a fiamat. Ha összeházasodunk se, és muzulmán leszel. És Allahhoz fohászkodunk. Tudom, mit beszélek. Dunia! Csöngettek, Dunia! Tessék? A lányommal szeretnék beszélni. Igen, egy pillanat. Hozzád jöttek, az anyád. Mit akarsz? Dunia, Feszál eljött hozzám. Szerencséd van, a férjed még mindig szeret téged. Már nem a férjem. Tudom, hogy már nem az. De ő elfelejtene mindent. Hajlandó fájtlat borítani rá. Milyen fájtlat? Ha? Ki hozott ide? Ári volt, igaz? Ő hozott ide, mi? Menj haza. De Dunia, kislányom! Elég! Hallgass meg, légy szíves! Anyámat fuvarozod a pénzemből? Dunia, hallgass meg. Én jót akarok neked. Ha nem tartod be a látogatás időt, nem fogja engedni, hogy találkozz vele. Senki se akadályozhatja meg, hogy lássam a kisfiamat. Ugye ismered a mesét a békáról, aki ökör akart lenni? Hát te is úgy fogod végezni. Csodálatos. Biztos az a nő, akit ide temettek. Ez egy oransz. Imádkozó alak, gyakori a keresztény sírok mellett. Megható egy ilyen művészeti csoda előtt állni. Akár a Sixtus kápolnában, vagy egy Raffaello kép előtt. Meg lehet menteni? Igen, persze. Több módon is fel lehet újítani, anélkül, hogy megsérülne a vakolatréteg. Bár beletelik egy kis időbe. De ki is lehet szedni ezt a vékony falréteget? Ez a második talán egyszerűbbnek tűnik, nem gondolja? Ki lehet szedni a táblát, de meg kell erősíteni mindent. Nyilván több folyosó is van. Egy nagy rendszer, különböző szinteken. Csak eltorlaszolták őket. Különben a barbár invázió idején nem maradtak volna fenn. Ha továbbásunk, megtaláljuk a többi folyosót. Nem, az még éveket venne igénybe. És kéne hozzá egy régész csapat. Milyen kár érte? Jó estét! Itt van? Igen, bent van. Köszönöm. Már többször kerestelek a mobilodon, hol voltál? Sehol, a hotelban. Még mindig érdekel? Megmutatom, hogy kell. Tedd le a táskád. Annyira kívánlak. Nincs kedved? Vigyél ki a telepre, Felsen. De minek? Mert kérem, hogy vigyél ki. Ez meg micsoda? Egy emberi koponya. Vissza kell vinnem, vagy bal szerencsét hoz. De honnan vetted? A telepről.
Majd holnap visszavisszük. Kérlek. Holnap. Léci. Holnap. Léci. Biztos, hogy a tolvaj nem Gabriel volt? Sötét volt, és gyorsan futott. Nem láthattuk. Az európaiak itt az őrök láttak. A Riff mozi főnöke. Tudják, hogy Fersen? Azt nem tudják. A recepciós szerint Gabriel homokos volt, és átszökött egy pasival Spanyolországba. Nem lesz baj? Bementél vele messze? Dunia, nem kell félned. Bementem. Jó messzire vele. Szabaduljunk meg a cuccoktól. Van valami híre? Csak annyi, hogy azt mondták, átkelt a szoroson. Ki mondta ezt? Azt hiszem, az egyik barátja. Milyen barátja? Nem voltam ott. Nem láttam. És a holmiai itt vannak? Már nincsenek itt. Ári, nem történt köztünk semmi. Ezt hogy érted? Pillanatnyi elgyengülés volt. Elgyengülés? Igen. Sokáig akarja még várni? Ő itt a HRS. Ez a melója. Kár lenne a leletekért. Egy kőlap is elfelejthetjük. Maga megőrült. Betemetne 1 millió eurót. Igaza van, ezért nem is fogom. Csak a pénz miatt. A történelem az semmi. Maga tényleg hisz abban, amiket mond? Igen. Igen, tényleg hiszek. Jó. De fizessék Nyugalom, meg! egy pillanat. Igen. Az előbb még a szellemektől féltek.
Eddig értem, de most meg pénz kell. Igen, fizessék. Ide hallgassanak, beszéljük. Hallgasson meg, főnök. Tudom, nyugodjanak meg, jó? Régészeket hívnak ide, Értem. és sokkal több pénzért. Persze. Ha ők pénzért csinálják, akkor mi nem fogjuk ingyen elvállalni. Érted? Ezt mondom. Dimitri kérdezte, hogy ki volt a tolvaj. És mit mondtál? Hogy semmit se láttam. Jól van. Jól van. Megyek a munkásokhoz. Mi történt? Semmi. Javad jól van? Igen, jól van. Akkor most megyek. Ali? Hová vitted? Hát a fiához. Mi van itt, Ibrahim? Most meg mi bajuk van? Nem mennek, lefélnek a szellemektől. A szellemektől? Igen, nem látszik rajtuk, hogy remegnek? Nézze. Jó van. Hálátlanok. Nélkülem éhen halnának. Kébé! Érthető. Aggódunk a barátunkért. Gabriel homokos volt. Átkelt egy európaival. Ez a szellem rabolta el. Egy európai. A mi helyzetünkön ez nem változtat. Mi nem azért jöttünk ide, hogy sírokat túrjunk fel, és hogy meggyalázzuk a holtakat, hanem hogy házakat építsünk. Ez kicsoda? Kébé barátja. Most vettem fel egy héttel ezelőtt, mondtam. Na, elég volt. Már is mehettek. Ha nem dolgoztok azonnal, ki vagytok rúgva. Helyieket veszek föl. Beszélj velük. Hallgassatok rám. Kár itt lázadozni, mert kenyér nélkül maradtok, megmondtam előre. A főnökasszony bármikor lecserélhet titeket marokkóiakra. És akkor mi lesz a családotokkal? Éhen halnak? Ezt akarjátok? Nekem mindegy, ti tudjátok. Én szóltam nektek. Nyomás! Neked mi közöd a munkásokhoz? Madame Abdallah kért, hogy itt legyek. Igen, én. Be kell fejezniük a munkát, minél előbb. Ő a sofőröd, nem? Akkor maradjon is a sofőröd. Kis köcsög. Megsértetted. Na és? Már nem csak a sofőröd? Nem látod? Ki akarok menni? Nyissátok már ki azt a rohadt kaput! Le akarsz állítani mindent? Akkor leállítunk mindent. Nem állítunk le semmit. Halljam, mi történt? Adi látta Gabrielt, mikor kiszökött a telepről. Azt mondtad, nem volt itt senki, mikor jöttetek. Nem a fiathoz mentél ma reggel? Nem. A hotelba mentünk. Hogy ellenőrizzem. Ne csinálj semmit a hátam mögött. Légy szíves. Pánikba estem, érted? Annyira félek, hogy nem sikerül. És más nincs? Nincs. Dehogy is. Nincsen semmi.
Igaz ez a szellem dolog? Nincs más is? Nem akar felelni? Minek? Úgyse hinne nekem. De. Hisz a szellemekben? Attól függ. Szeretlek. Szedia! Régen vittelek el valahová, mama. Megnézem, mit akar. Tessék, asszonyom. Te kivel beszélgetsz? A fiammal. Itt van Ali? Igen. Mondd meg neki, hogy beszélni akarok vele. Már is. Pakolászás közben találtam. Olyan édesek voltatok együtt. Milyen kár, hogy Dunia rossz útra tért. Szedia! Emlékszem, az apja egyszer majdnem megölte. Erre a képre még anyát sem emlékezhet. Azt se tudom, mikor készült. Hozzál be kekszet és kólát, és egy kávét a fiadnak. Nem kéne innia, ideges lesz tőle. Ali, te se tudod, milyen házat akar venni? Nem lehet, hogy vízumot kérnek a kereszténnyel, és elutaznak? Milyen vízumot? Az egy ágról szakadt jugoszláv. Nem kap sehová se útlevelet. Nekem nincs gyerekkori képem. Megtarthatod, neked adom. Ali, az apja már nincs köztünk. Neked kell jobb belátásra bírnod Duniát, mintha a bátyja lennél, nekem pedig a fiam. Tényleg helyesek voltunk. Arra kért, hogy vigyünk vissza egy koponyát. Te tudtad ezt? Hogy tudtam volna? Már beszéltél vele. Emberi koponya volt? Igen, az. Azt mondta, bal szerencsét hoz. Ez érdekes, mondhatom. Milyen kapcsolatban állt az eltűnttel? Baráti. Fel akartam venni vetítőgépésznek. Ha jól emlékszem, az előbb azt mondta, hogy építőmunkás volt. Valóban. Nem azt mondta, hogy egy telepen dolgozott? El akart jönni. Tilos engedély nélkül dolgoztatni. Az alkalmazótól függ. Jól van. Vegyél jegyzőkönyvbe mindent szép sorjában. Mi a neve az eltűntnek, Monsieur Fersen? Gabriel a neve. A vezeték neve? Én csak a Gabrielt tudom. Ha a barátja, akkor hogy nem tudja a nevét? Én csak ezt tudom. Mit akartál ezzel? Eladni. Ki vette volna meg? Ez egy régi lelet. Oh. És ha egy erekje? Mi? Erekje, mondjuk valami szentnek a koponyája. Akkor többet ér. Az eltűnés éjszakája. Jó, itt jó lesz. Én komolyan gondoltam ám. Kifizetem az utadat. Mindjárt jövök.
francia? De Tanzséban élek. Itt áll az út közepén, uram. És nincs kint a vészvillogója. Valami gond van? Igen. Rosszul lettem. Engedd ki őket és gyerünk! Segíts már! Kifelé! Van ott valaki! Kapjátok el! Ki az? Utána! Ne engedjétek őket el! Arra kérem, uram, hogy menjen tovább. Gyertek ki onnan! Nem halljátok! Vissza! Gyerünk! Most mi a francot csináljunk? Biztos meghalt? Hát persze, hogy meghalt, nézd már! Most mi lesz? Először is higgadj le! Felhívjuk Madame Duniát! Ki a fene az? Nem tudom. Gabriel! Now I'm alone with you, and I am also blue. Ginsberg, Paul Bowles, Capote, Jack Kerouac. Mind itt ült, ennél az asztalnál, ahol maguk most. Micsoda idők. Ha Tanzséba költözöl, mítoszok között élsz. Ígyunk azok emlékére, akik álomvilágba repítenek. A mítoszokra és a múltra. Inkább a jövőre ígyunk. A jövőre. Elnézést, a sofőrje akar beszélni önnel. Elnézést. Mi történt? Az őrök próbáltak elérni, de hiába. Miért? Baleset történt. Baleset? Milyen baleset? A kutyák megtámadtak egy tolvajt. A kutyák? Oda kell mennünk. Várj meg itt. Elnézést kérek. A fiam beteg, oda megyek. Persze, ez természetes. Reméljük nem komoly. Nem tudom, remélem. És mi legyen? Megvárjuk, vagy... Ne, nem kell. Vacsorázzanak, majd visszajövök, jó? Elnézést. Egy pillanat. Legyen hivatalos ásatás. Nem kell. De a múzeumodnak lenne haszon. Légy nyugodt, így is meg tudnánk szerezni egy-két darabot. Te egyet nem tudsz, hogy ez egy beépíthetetlen terület, egy jordániai tulajjal. Nem véletlenül vette, és hogy kicsoda, senki se tudja. Baleset történt a telepen. A kutyák megtámadtak egy tolvajt. Hogy egy tolvajt? Többet én se tudok, majd kiderül. Én is megyek. Ne, nem kell. Te maradj velük, ne hagyd itt őket. Biztos? Igen. Said? Oda megyek. Mit csináljak, asszonyom? Hívjam a rendőrséget. Eszedbe ne jusson. Ne csinálj semmit.
Nem kell a rendőrség, mindjárt ott vagyok. Várjatok meg. Világos? Igenis, asszonyom. Nyugalom. Mit mondott? Hogy ne hívjuk fel a rendőrséget, és ne csináljunk semmit. Lemosom a vért a kutyákról. Én ezt nem értem, miért ne hívjuk ki a rendőrséget? Nem mindegy neked, gyere inkább és segíts! Nem értem! Befelé! Nyugi! Maradjatok nyugton! Hús legyen! Hol van? A lyukban. A part felől jött. Az egyik munkásunk az. De melyik? És nem volt egyedül, idehozták. Egy európai várta. Utána kereste egy darabig. És mit csinált? Elment. Hogy elment? És melyik munkás az? Mondd már! Biztosan a leleteket akarta ellopni, hogy aztán eladhassa. Mutasd meg! Mi próbáltuk... Hallgass! Ez Gabriel. Gabriel. A nigériai. Hozzatok kötelet. Jó. Majd én elintézem. Bízz csak rám, jó? Gyere. Gyere innen, gyere. És mit csinálsz? Kihívom a rendőrséget. A rendőrséget? Igen. Nem hívhatjuk ki őket, Ali. Akkor mindennek vége. Jól van, ahogy akarod. Itt a kötél. Ez a te hibád. Tűnjetek el! Tessék, Dunia. Nem tudok visszamenni. Ments ki majd, mindent elmondok. Otthon találkozunk. Rendben. Csókolak. A fiának magas láza van. Vele marad. Mondja csak, a Barbarossa egy szerb név? Az anyám szerb. Apám horvát, de tudja, ez egy kissé bonyolult. Volt egy török admirális, akit Barbarosszának hívtak. Hayreddin Barbarosszának. Meg akarta hódítani Marokkót. Én nem akarom meghódítani, én csak dolgozni szeretnék. Az lehet, de egy nőt azért sikerült meghódítania. Honnan tudod, hogy nem Dunia hódította meg? Nagyon megváltoztak az idők, de főleg az asszonyaink. Megváltozott az értékrendjük. Itt nálunk tombol a nemek arca. Megnyugtatlak, hogy Európában is. Igen, de ott már régóta nem kell a nőknek szájkosarat viselniük. Gyorsabban húz! Csak két kezem van száig! Elég, így már jó lesz.
így. Tartsd erősebben. Erősebben. Én is megyek. Ne, majd én. Bízz csak rám. A mobilja. A fenébe. Fersen. Ő hozta ide. Na menj! Ez Gabriel üzenet rögzítője, hagyjon üzenetet. Lemostuk őket. Jól van. Gyújts nekem egy cigit. Már is, asszonyom. Maguk nős emberek? Én az vagyok. Ő nem. Én ettem hozzá a hugomat, úgyhogy a sógorom lett. Jól van. Jól van. Menjenek. Feküdjenek le. Holnap találkozunk. Várj. Itt a zsebkendőm.
mondott valamit. Beszélt. Azt tetted, amit kellett. Na, mi történt? Semmi. Nem vitt el semmit. És elkaptátok a pasast? Nem, elmenekült. Elriasztották a kutyák. Csinált egy lyukat, és kimászott. Rendet raktunk az őrökkel. Ez mi? Semmi. Hm? Semmi, sár, elestem. Lezuhanyozok. Beindítottad a mosógépet? Igen. Minden sáros lett. Dimitri? Hm? Hm? Most ne. Most ne. Most ne.
bevándorlót találtak. A parton? Igen. Kidobta a víz? Hát úgy tűnik. Nem, ne erről az oldalról, hanem a másikról, inkább onnan. Itt vagyok, majd én tartom innen. Jó van. Rendben. Gyere. Jó. Jó napot! Jó napot! Madame Abdalaknak hoztam ezt a kamiont. Nyitom. Ali, itt a kamion, amit Madame Dunia rendel. Jó napot! Jó napot! Átadnám a kulcsokat Madame Abdalaknak. Már is szólok neki. Tudják, mi történt a parton? Nem, mi történt? Egy bevándorlót sodort ki a tenger. Ma reggel. Ezek nem félnek semmitől, még Allahtól sem. Na, így már biztos jó lesz. Akkor 3-ra. 1, 2, 3. Lassan, óvatosan, ez az. Lassan, még egy kicsit. Még egy kicsit. Most már letehetjük. Jó. Jó van. Jó van, szép munka volt. Igen. Mi van? Itt a kamionsofőr. Mondd, hogy már is megyek. Várj! Mi van? Azt mondja, a tenger kisodort egy holttestet. Menjünk. És hol volt ez? Valahol a híd közelében. Maga viszi a kocsit Spanyolországba? Nem tudom, attól függ, hogy mikor kellene indulni. A héten. Akkor vihetem. És mondja, többen voltak? Nem, azt hiszem csak egy férfi. Tessék, itt az előleg. Köszönöm. Milyen származású volt? Talán afrikai. Rendben van, majd felhívom. Köszönöm. Viszlát. Viszontlátás, viszlát. Figyeld majd a két őrt. Szerintem ebből még nagy baj lesz, meglátod. Találtak egy vízbe fúrt négert. És kész, ennyi! Ennyi az egész! Ne fújj fel a dolgot! Csukd be a kaput! Most jó. Húzz beljebb egy kicsit.
Nem vitted be elég messzire. De én bevittem. Akkor most nem lenne itt. Ez a sebességét. Menj oda. Inkább a láncot fog. Nehogy beakadjon és nehogy elforduljon. Vigyázz! Jó. Ez az. Hol van Madame Dunia? Nem tudom. Nem tudom. Lassabban menj! Mi van? De teljesen meghibbantál! Már mit már húzod, mi? Csukd be! Hol voltál már megint? Nem lesz a tiéd. Nem lesz a tiéd. Gabriel, Mi van vele? megtalálták a holttestét. Dimitri! Dimitri! Baleset volt! Elég volt a hazugságaidból. Dimitri! Hallgass meg! Said, mi lesz velünk ezek után? Nem mi voltunk. Ők csinálták. Meg akartalak kímélni téged. Nem bízol bennem, ennyi az egész. Nem igaz? Olyan gyorsan történt minden. Meghalt egy ember. Felfogtad egyáltalán? De baleset volt. Bocsáss meg. És Álinak mi köze hozzá? Csak segített. Dimitri, szeretlek. Szeretlek. Madame Zined? Tessék? Vigyázna a vetítőre egy kicsit. Persze, menjen csak nyugodtan. Most kezdődött el a film. Ha szeretne bemenni, adok jegyet. Akkor adjon egyet. De melyik filmre kéri? A beszélj hozzára. 20 dirham. Erre. Megkaptuk a jelentést a holttestről. Mit csinált azon az éjszakán, elmondaná? Már elmondtam, visszavittük a koponyát. A koponyát, hát persze. Ismerjük az ilyesmit. A makosok egymás közt. Viszonyom volt vele is? Talán tilos? Akkor már nem is nyomoznak utána? Hogy nem nyomozunk. Azt hiszi, mert francia így beszélhet velünk. Attól, hogy francia, nincs joga így beszélni. Vigyázzon, börtönbe kerülhet. Miért? Mit tettem? Hogy mit? A homoszexualitás büntet Marokkóban. Akkor biztos tele a börtön.
Elvihetem majd. Hát ilyen nincs. Szerinted mit képzel ez az alak magáról? Kizárt dolog. Maga nem a rokona. Sajnálom. Miért? A családja tudja, hogy hol van? Már értesítették őket? Ez nem igaz. Tudja maga, hány ember hal meg évente Spanyolország és Marokkó között? Tavaly 921, amikor át akart kelni a szoroson. Ebből 629 fekete afrikai volt. Fütyülök rá, érti? Nem akarom, hogy tömegsírba kerüljön. Lenne rá valami megoldás? Ha kifizettem volna az átkelését, még mindig élhetne szegény. Tudod mit? Elintézem én neki azt az engedélyt. És a törvény? Kit érdekel? Megvan a kenyered? Igen. Akkor meg mitől félsz? Hidd el, nem rajta múlik. Találunk megoldást. Nem a pénz miatt, hanem mert van az a mozid. És ez jó a városnak. Sharif! Sharif! Tessék! Engedélyt adok, hogy ez a férfi elvihesse a barátja holttestét. Rendben. Jól van. Miért találtátok ki ezt a szellemhistóriát? Miért nem mondtátok, hogy pénz kell? Én mindent elviselek, kivéve a hazugságot. Nem én mondtam nekik. Ők találták ki az egészet, asszonyom. Jó. Mondd, hogy megkapják a pénzt, és 3 nap szabadságot is. Örülni fognak neki. Megérdemlik. Mi legyen Gabriel pénzével? Biztos, hogy senki sem ismeri a családját? Mindenki szenegáli, csak ő jött Nigériából. Tessék, neked adom. Tedd el, azt csinálsz vele, amit akarsz. Szétoztam a munkások között. Küld be Saidot és Omárt. Omar. Köszönöm szépen. Said, a béretek jutalommal. Köszönöm. Kérdezhetek valamit? Hm? Az a holttest, Gabrieli. Egy bevándorlói. Én mondtam, egy bevándorlói. Ti rokonok vagytok, ugye? Mintha csak testvérek volnánk. Hm. Tessék, ezt még osszátok szét. Köszönjük szépen. Menjetek. Köszönjük. Csodálatos. Itt várjon meg, jó?
Mit akarsz még? Minden rendben. A kamion most indul. Kérsz? Nagyon szép vagy ebben a ruhában. Fersen itt temeteti el Gabrielt. Ha sokat nyüzsög, ráküldök egy kiskorút, és annyi neki. Börtönbe juttatom. Az őrökkel is lehet még gondunk. Mutatok valamit. Emlékszel erre? Anyától kaptam. Mennem kell. Maradj! Gondom lesz az őreidre is, ne aggódj. Köszönöm. Mit adsz érte? Ali, keresek neked egy szép lányt, és rendezek egy esküvőt. Nem. A részemet kérem. Azok után, amit tettem. Jár nekem, igaz? És mennyit akarsz? Menjünk innen. Mindegy, hogy hová. Cinkosok vagyunk, ne felejtsd el. Ne próbálj engem megsarolni. Vagy nagyon rosszul jársz. Maradj csak nyugton. Úgyis mindenki nekem hinne. Te senki vagy. Nálad még a néger is többet ér. Na, szia! Mi történt, Ali? Kifogyott a benzin. Hol van a kocsi? Itt, nem messze. És hová kell most menned? Hát a kamion után. Várj, mindjárt megyek. Várj csak. Száid hol van? Száid, kint! Vigyázz, a kutyák is kint vannak. Száid! Száid! Itt van Ali barátunk, segítségért jött szegény. Azt mondja, hogy kifogyott a benzine. Mondd neki, hogy tegyen bele vizet. Ezt mondd meg neki, te! Hol vagy? Ali! Be kéne tolni. Jól van. Gyertek! Száid! Száid! Gyerünk! Omar! Omar! Hol vagy? Csend, maradj nyugton! Gyere, segíts nekünk! Mi a baj? Csak egy perc! Ne dohányozz előtte.
Ez így nem megy. Ha nem értesít a férfi a kikötőből, nem tudnék semmit. Nyilván ma éjszaka mennek. Elintéztem a kamionsofőrrel. De már késő, nincs több hajó. Akkor holnap reggel, de mindenképpen. A freskónak az első kompal át kell mennie. Izabel, mehetünk. Ha így lehűl a levegő, nem tudom, a kamion tartja-e a hőmérsékletet. Ugyan? Az a pár fok. Pár fok is változtathat a színén. Ha az őrök nem veszik föl, lelövöm a kutyákat. Jó. De nekünk is menni kell. Hogy? Ne görcsölj. Murad mindent elintézett. Nézd meg a menetrendet, korán reggel megyek Javadért. Hánykor indul? 12:30-kor, az jó? Nagyszerű. Majd a hajón evédelünk. Ha akarod. Lecsuknád a bőröndöt? Nekem nem megy. Biztos te letömted. Miért kell ennyi cucc? Na. Ez még mi? Betetted az ócska cipőmet a... Várj. Ali? Oda megyek. Ajándékot viszek neked. Mi van? Nem érdekes. Mindjárt visszajövök. Egy perc. Mit akarsz? Az őröket akartad! Tessék, itt vannak! Mondd meg, hogy mit csináljak velük! Ne! Megőrültél! Mit csináltál? Miért kellett ez? Miért csináltad ezt? Mert szeretlek! Értsd már meg, hogy szeretlek! Ali! Te nem vagy normális! Ali! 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 Ne! Ali! Ne! Ali! Ne! Ali! Ali! Hagyd abba! Jó napot, csendőrség! Jó napot. Maga kicsoda? Újságíró vagyok. Örvendek. Akkor menjen tovább. Menjenek innen, ha kérhetem. Köszönöm. Mint tudva lévő, az első keresztények feltűnése a Magreb országokban úgy 180 körülre tehető. Ezt a régészeti leletet Tanzsétól 30 kilométerre délre az Esprit plázsnál egy magánterületen találták. Egy keresztény katakombáról van szó az időszámításunk utáni 4. századból. A freskó szinte sértetlenül került elő. Hogy hogyan, arról egyelőre nem tudunk beszámolni. Amal Elfázit halljuk élőben Tanzséból, a Marok News-tól. Béke legyen vele.
Minden újra a régi rendben van, kormányzó úr. Biztosíthatom. Igen, igen. Elnézést, kormányzó úr, de... Igen, minden a múzeumba kerül. Köszönöm, kormányzó úr. Allah óvja az egészségét. Viszontlátásra. Dimitri meghalt. A kórház jelentette a kormányzónak. Borzalom. Állítólag agyvérzés a halál oka. És minket hogy érint? Nekünk nincs okunk aggodalomra. Mindent betudnak a féltékenységi sztorinak. Isabel, meghallgatnál? Igen. A lelet megtalálásának körülményei egyelőre nem ismeretesek, de az biztos, hogy a 22/80-as régészeti törvény kimondja, hogy minden lelet állami oltalom alatt áll. Muszáj a törvényre hivatkozni? Igen, miért? Mert zavaró, nem kéne. Klasszikusan arab lesz. Az mindig sokkal hatásosabb. És így fejezem be. Minden tárgy, amit marokkói földben találnak, kivétel nélkül a marokkói királyságé. Őt engedjék el. Nem csinált semmit. Én öltem meg Gabrielt. Főnök! Főnök, a kormányzó van a telefonnál. Igen? Mit akar? Nem tudom. Fél évvel a nyugdíjam előtt. Ez nem hiányzott. Maradj itt velük. Igen, főnök. Bocsáss meg. Csend. Fejezzék be! Itt nyugszik Gabriel, aki Nigériában született és Tanzséban halt meg 23 évesen. In tu adventus uscipiante martires, et perducante in civitatem sancta in Jerusalem. Chorus angelorum te suscipiant, et cum Lazaro quondam paupere, aeternam habeas requiem. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Pater noster. Requiem aeternam Donai Domine, et lux perpetuum luciatei. Requiescat in pace. Amen. Papa, nézd! Javad, gyere kicsit, gyere gyorsan! Hozd ide a játékodat! Írta és rendezte Nadir Moknesh. Fényképezte Ellen Lubar. Zenéjét szerezte Pier Bastaroli. Magyar hangok.
Szávai Viktória, Snell Ádám, Zöld Csaba, Kerekes József, Kisfalvi Krisztina, Harsányi Gábor, Péter Richárd, Jakab Márk, Kisfalusi Lehel, Kossuth Gábor, Hamvas Dániel, Bolla Róbert, Karácsonyi Zoltán, Halász Aranka, Pálfai Péter, Berec Uwe. Magyar szöveg Molnár Anna, hangmérnök Kardos Péter, vágó Kajdácsi Brigitta, gyártásvezető Kablai Luca, szinkronrendező Dóci Orsolya. A szinkront az HBO megbízásából a Mafilm Audio Kft. Készítette.